Jöjjél egy hőse volt. Jobban kapod ősele meg egy kidúl. Igen. Jó, mit csinál itt anya? Mit csinál itt anya? Mit csinál? Mit csinál? Mit szeretné? Nem mondod, hogy még ilyes vagy? Te az óromat akarod megtekerni? Mi? Azt akartad? Mit keresel ott? Mit keresel? Na, hát mi történik? No. Mi lesz abból? Na, mondjad. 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 Na. Na, hát mi a bajság? Mi a bajság? Mi a bajság? Na. Nem kell nyugodni. Nem kell nyugodni. Minden oké. Grimasz Maki. Grimasz Maki. Na. Mi újság? Na, mondjad. Na, nem kell nyugodni. Mi újság? Mi újság? Álmi vagy, ugye? Aludni kéne ám. Pigyori-gyori. Igen, aludni kéne. Bizony. Igen. Szundítani egy nagyot. Szundítani egy nagyot, igen. Igen, szundítani egy nagyot. Igen. Na, mondjad, hova erőködsz? Na, hova erőködsz? Most titíté az előbb. Mi? Sose elég? Sose elég? Ne legyél pépoklos. Ne legyél pépoklos. Ne bizony. Ez nem szép egy kislánynak. Nem szép bizony. Nem. Igen, úgy kucsod össze a kezed? Igen. Mi? Mit szólsz? Mit én cici? Na.